Fölkérném a kerekasztal beszélgetés résztvevőit, elsősorban moderátorunkat, Horvai Ferencet, a külgazdasági és külügyminisztérium munkatársát, Almár Ivánt, örökös elnökünket és tiszteletbeli elnökünket, és Bot Előd elnök urat, aki az elmúlt időszakig, néhány hónappal ezelőttig, néhány hónap ezelőttig az elnöke volt a MAND-nak, és hát még én állok itt csatasorba, hogy Feri kérdéseinek megpróbáljak megfelelni. Azt a parancsot kaptam, hogy megpróbáljuk ezt a kis érzékeny mikrofont mindig az elé tenni, aki éppen beszél, ezzel megelőlegezve, hogy majd Iván kapja meg először ezt. Parancs. Köszöntök mindenkit, aztán majd leülök, mert a beszélgetés az szerintem úgy lesz folyamatos, hogyha nem állunk föl folyamatosan. Valóban, ahogy megemlítésre került, még mielőtt elkezdjük, az ÉZA csatlakozás után hatalmas lendületet vett az együttműködésünk. Ha valaki erre plusz adatokkal kíváncsi, forduljon hozzám, illetve a minisztérium űrkutatásért és űrtevékenységért felelős főosztályon belül működik az ÉZA referatúra, annak vagyok a vezetője, úgyhogy ilyen számokkal szívesen szolgálok bárki érdeklődő számára, és tanácsokat is fogok tudni adni, hogy hogyan lehet pályázni az ÉZA támogatására. És hát én is köszöntöm Almár Ivánt, Bot Elődöt és Kovács Kálmánt, ültünk mi már így egy asztalnál, nem is olyan régen, amikor Kálmán volt a űrtevékenységet felügyelő miniszter, Bot Előd a műi igazgatója, Almár Iván az ÜTT elnöke. Hát már akkor is ott dolgoztam, és ott találkoztunk. A MAND-ról szól a beszélgetés. Itt szerintem 1956 óta tudnánk beszélni arról, hogy mi történt a MAND-ban, de elsősorban a kihívásokról szeretném most kérdezni az elején Almár Ivánt, hogy látja Iván az elmúlt évtizedeket, és annak fényében, hogy most milyen állapotban van a MAND, milyen kihívások vannak előtte. Ja, és bocsánat, csak annyi, hogy a fő feladatom az idő betartása. Hát, ha ülve beszélünk, akkor először azt kérdezném, hogy a hangerő így megfelelő-e, vagy próbáljak hangosabban beszélni. Picit közelebb a mikrofont, jó. Hát szeretettel köszöntöm a tisztelt hallgatóságot és kedves barátaimat is, akik jelen vannak. Mielőtt válaszolnék a kérdésre, mert azért én készültem, tanárok, kérem, csak azelőtt azért nem tudok ellenállni, hogy egy furcsa számmisztikus bejelentést tegyek, hogy tudnélik, furcsa évfordulóm lesz jövőre kapcsolatom a MAND-tal. Az régen kezdődött, már a MAND elődjével, de jövőre lesz kereken 50 éve, hogy az akkori KASZ központi asztronautikai szakosztály elnökét megbízást kapta. Tehát 25 évig voltam utána elnök. Először a KASZ-ban, és utána a MAND-ban 1986-tól 97-ig. Tehát a 72-től 97-ig tartó periódus volt az én elnöki periódusom, és a 97-től 2022-ig eltelt időszak az megint 25 év, tehát kereken 50 év, amely úgy oszlik kettő részre, hogy 25 évig voltam elnök, és 25 évig voltam eddig örökös tiszteletbeli elnök. Mert ez ad bizonyos súlyt talán annak, hogy merészeltem vállalkozni arra a nehéz feladatra, hogy én kiválasztottam 6-6 pontot, ahol úgy érzem egyrészt, hogy nagyon pozitív a MAND mérlege, ahol nagyok az eredmények, és 6 másik pontot, ahol úgy érzem, hogy még lenne nagyon is tennivaló. Aki nem ért ezzel egyet, majd a vita során kiderülni fog, még beszélhetünk róla. Én röviden csak utalok inkább ezekre, nem fejtem ki részletesen, arra nincs idő. A pozitívumok közül elsőnek azt írtam föl, hogy a pénzügyi stabilitás.
Szóval visszatekintve a MANT történetére, az hullámzott a pénzügyi stabilitás és az abszolút instabilitás állapota között, és ha azt hiszem, ha megmérnénk, az instabilitás volt a hossza. És most végre egy pénzügyileg stabil helyzetbe került. Ez volt az első. A második érdekesség, erről nem mi tehetünk, hanem a kor szelleme, hogy megjelent az internet, és megjelentek az ilyen lehetőségek, mint a mai, amikor el lehet érni a tagjainkat úgy anélkül, hogy felutaznának Budapestre, anélkül, hogy eljönnének végighallgatni, stb. Csak bekapcsolják a Zoomot és részt vesznek. És ez egyúttal lehetőséget ad sok mindenre, olyan időkben is, amikor egyébként az utazásra valamilyen okból nehéz, mint legutóbb éppen most a Covid járvány idején. Harmadiknak említem eredménynek az ifjúság elérését, amivel megkezdődött korábban talán, de az utóbbi időben nagy lendületet kapott, és nagyon sok vonalon, tehát majdnem nem túlzás, óvodás kortól, egyetemista, sőt, posztdoktori szintig. A MANT mindenütt ott van, ahol az ifjúsággal, az űrkutatásról vagy űrtevékenységről valami szó esik. Nem is beszélve a különböző internetes fórumokról, televízióról, stb. Negyedik, az oktatás és népszerűsítés fellendülése. Volt korábban is oktatási kísérlet, több is, volt eredménytelen is, például középiskolai tanárokat próbáltunk régebben némi űrismeretekkel ellátni, és itt azon bukott meg a dolog, hogy nagyon kevés tanár ért rá, és nagyon kevés tanár vállalta ezt a területet. Most eljutottunk odáig, hogy az oktatás legalábbis itt a műegyetemen hát megtörténik, hogy kézzelfogható közelségben van az indulása, és ugyanakkor más területeken pedig a népszerűsítése az űrtevékenységnek olyan szinten folyik, és olyan eredményesen, mint soha korábban. Az ötödik, az tulajdonképpen Ferenc Orsolya bevezetőjére vonatkozik némiképpen, hogy szerintem ilyen jó kapcsolat a főhatósággal, hogy úgy mondjam, szóval adott esetben a KKM-mel nem igen volt korábban, vagy legalábbis ritka volt az a periódus, amikor ilyen volt, és ez most nagyon ígéretes és stabil dolog. És végül hatodiknak említem ugyan meg, de nagyon fontos, a titkárságnak a részvétele, az aktív részvétele és eredményes részvétele a MANT különböző vállalkozásainak a megvalósításában. Hát ez is említésre méltó. Na hát ez voltak a pozitívumok. Most mondanék néhány negatívumot, ami szerintem több vitát fog kiváltani, mint a pozitívumok. Én az elsőnek azt említeném meg, hogy valahogy nem sikerül a MANT taglétszámát egy normális egyesületi létszámmal növelni. Nagyon kevés a tagunk, változatlanul nagyon kevés. Ha összehasonlítjuk a 20-30 évvel ezelőttivel, akkor gyakorlatilag ugyanannyi. Ami nem felel meg annak a szerepnek, amit a MANT jelenleg betölt, és amit akkor betöltött. Hogy ennek mi az oka, arról hosszan lehet-e vitatkozni, hogy nincs rá idő. Ezzel összefügg egy kicsit a második pont, szintén nagyon fontosnak tartok, hogy most már évek óta, hosszú évek óta nincs otthona a MANT-nak. Szóval nincs egy helyisége, pedig nagy szükség lenne rá a titkárságnak, és nincs egy olyan helyiség, ahol össze lehetne ülni valami informális megbeszélésre például, amire szükség lenne. Tehát ezt az elnökség is tudja, és erről sokszor szó esett, különböző anyagi és technikai okok miatt erre sose került sor. A jövőben ezt okvetlenül meg kellene valósítani, és itt zárójelbe odaírtam magamnak, hogy IAF, hogy a szó van róla, hogy ugye a Nemzetközi Asztronautikai Szövetség több ezer tagja itten 2024-ben
ha minden jól megy, de lehet, hogy később, meglátogatja Budapestet. Elképzelhetetlen, hogy az egyesület, amelyik meghívja az IIF-et, az ne rendelkezzen egy saját irodával. Harmadik. Valami módon precízebben kellene szabályozni néhány dolgot a MANT tevékenységében, pontosabban modernizálni és alkalmazni a mai kor követelményének megfelelően, ilyen például a tagdíj kérdése, és ilyen egyáltalán a tisztségviselők megválasztásának kérdése. Ezek az annak idején talán megfelelően szabályozott dolgok idők során, valljuk be őszintén, problémákat vetnek föl, elavultak. Most nem akarok sok konkrétat említeni, de egyet igen, mert mostanában volt róla vita, hogy van-e nekünk ifjúsági tagunk, és az hol szerepel az alapszabályban, és van-e. Kiderült, hogy itt ellentmondások vannak, és ellentétek vannak. Ezeket rendbe kellene hozni. Hasonló problémát érzek én a díjakkal kapcsolatban is. Ugye ez is egy tradicionális dolog, a Konó-díj és a Nagyernő díjnek a szétosztása is, kisebb elismerések is. De nincs tisztességesen, pontosan és főleg korszerűen definiálva az, hogy mi az a tevékenység, amiért érdemes valakit erre felterjeszteni, kiterjeszti föl, kihagyja jóvá. Tehát ezeket a dolgokat modernizálni és korszerűsíteni kellene. Az utolsó előttinek fölírt dolog az a MANT országos elismertségének a kérdése. Ezzel kezdettől fogva küszködünk tulajdonképpen, és mindaddig, amíg minden rádióriporter, tévériporter astronautikainak fogja ejteni a mi nevünket, addig nem vagyunk eléggé ismertek országosan, szerintem. Márpedig saját tapasztalatból is mondom, és mindenki, aki szerepel a tévében vagy rádióban tudja, hogy 10 közül 9 astronautikát mond. Astronautika helyett, ha egyáltalán ki tudja mondani. És végezetül, ez most az utolsó, nem annyira fontos talán, mint az eddigiek, szerintem, de azért megemlítem, hogy volt hosszú ideig egy bizonyos törekvés arra, hogy a szomszédosabb kis országok hasonló, tehát asztronautikai szövetség, asztronautikai társaságaival legyen bilaterális kapcsolata a MANT-nak, és segítse egymást olyan értelemben is, hogy tapasztalatcseré keretében beszélni lehessen bizonyos dolgokról, mondjuk a lengyel asztronautikai egyesületnek a vezetőivel, mellesleg a lengyel egyesület a környéken az egyetlen, amelyik hamarabb alakult meg, mint a magyar. Tehát van tapasztalatuk bőven. És ezzel be is fejeztem, tulajdonképpen ezt akartam elmondani, és kicsit vitaanyagnak is szánom, hogy ezek tényleg a legfontosabb dolgok-e, de úgy érzem, hogy ezt egyszer így összefoglalva talán érdemes felvetni. Köszönöm. Köszönöm szépen. Következő a sorban, bot előd, szeretném megkérdezni, szintúgy így látod-e? Köszönöm szépen. Bocsánat. Szóval azért nem lesz itt, nincs idő arra, hogy itt mind a 12 ponton végig menjünk. Köszönöm szépen. Én nagyon remélem, hogy nem az elnökként töltött idők arányában kapunk most szót, mert akkor kíván 50 éve mellett az én 3 évem, azt hiszem már be is fejezhetném. De Iván kétszer 6 pontja helyett én 8+1-et írtam össze. Nem kérdeztem meg, direkt nem kérdeztem meg elnök urat, hogy mennyire lehetek negatív, mert úgyis azt mondta volna, hogy hát itt közvetítés van, meg minden, ne legyek negatív, de hát azt én nem bírom ki. Úgyhogy annyit tudok kedvezni a tisztelt hallgatóságnak, hogy a negatívtól a pozitív felé haladok.
és elején nem vágja az erejét, az egész jó. És ugye hát az elmúlt három évre koncentrálnék, illetve egy megjegyzést tennék azért Iván ahhoz, hogy milyen jó most a viszony a főhatósággal. Emlékezetem szerint az én időmben is egész jó volt a viszony. Igen, hát nem volt mindig, de az én időmben azért bírtunk együttműködni nagyon kiválóan. Na. Hát nézzük a negatív dolgokat az én három évemben. Hát a legnegatívabb az hogy a három évre rányomta a bélyegét másfél év járvány. De azért pozitív az, hogy ebből is tudtunk jól kijönni, hiszen ennek köszönhető az, hogy már olyan természetessé vált az, hogy Teplicki István barátomék közvetítik a megbeszélésünket, értekezleteket tudtunk tartani, rendezvényeket tudtunk tartani, úgy is, hogy csak az előadók ültek ott és közvetítettük, meg úgy is, hogy otthon ültünk és úgy tartottuk a rendezvényt. Szóval ez úgy bejáratódott és ez működővé vált, és én azt hiszem, amit Iván is említett, hogy ez a vidéki tagtársainknak egy óriási előny, mert nem mindenki tud felutazni. Volt olyan rendezvény, ahol bizony évtizedek óta nem látott barátom ott fölbukkant a virtuális hallgatóság soraiban. A másik negatívum, amit eddig még nem tudtunk pozitívra fordítani, Iván említette, hogy nincs otthona a MANT-nak. Volt erre egy javaslat egy igen kiváló kollégánktól, jó volt a javaslat, megvitattuk, aztán jött egy olyan ötlet az épületre vonatkozóan, hogy túl közel van egy stadionhoz, tehát ez egy hülyeség, mert ottan a stadion mellett utcai harcok szoktak folyni, mikor a Udózsa odajön meccselni. Úgyhogy aztán hagytuk annyiba ezt az egész épület ötletet. Én beküldtem miniszteri biztos asszonynak az ötletet, de aztán nem nagyon törődtem vele, tehát nem forszíroztuk. Volt egy olyan kérés is, hogy állítsunk össze egy űrkutatási feladatgyűjteményt. Na erre is megkaptam persze azt egy kedves kollégánktól, barátunktól, hogy ki az, aki ma már papír feladatgyűjteményt a kezébe vesz, nincs erre szükség, a felének se kell. Hát akkor nem erőltettük. Aztán kaptunk egy olyan kérést is, hogy legyen egy Magyarország és a világűr című könyv. Pontosabban a címet azt Iván találta ki, tehát ez a cím, ezt legalább itt most hangozzék el és felvételre kerül, hogy a cím az Iván ötlete volt, és ezt elfogadtuk, és ilyen címen fog remélhetőleg megjelenni ez a könyv. A könyvről annyit szeretnék mondani, hogy igen kiváló könyv. Első kézből mondhatom, hogy most készül hozzá egy majdnem olyan kiváló név- és tárgymutató, de az elkészítés tapasztalatairól én abszolút nem szeretnék itt beszélni, mert ennyire azért nem vagyok negatív ma véletlenül. Kérem szépen, a következő, ami az elmúlt három évnek az egyik eredménye, akármi is lesz itt a jövő hónapban a szavazásoknak a kimenetele, az, hogy ezzel az asztronautikai kongresszus pályázattal odáig jutottunk, ahol most tartunk, hogy ott vagyunk a finalisták között. Nem mondom, hogy nekem az asztronautikai kongresszusról olyan ragyogó a véleményem, de az, hogy Magyarországra jön egy rangos nemzetközi rendezvény, az mindig óriási siker, és hát én mondhatom, hogy a hétvégén ottan egy ilyen kis helyszíni bejárást tartottam, és az valami fantasztikus az az új épület, ami ott a Hung Expo fölépült, aki volt kint most a héten a világkiállításon, az láthatta, hogy az valami csodálatos, remélem belül is olyan, mint kívül. Úgyhogy én nagyon remélem, hogy ott majd tényleg IAC kongresszus lesz. Hát további pozitívum, most már nagyon megyünk itt a pozitívak felé, vészesen, hogy kétszer is megjelent az Űrkörkép című kiadvány Bacsárdi Laci szervezésében, amivel kapcsolatban nekem
abszolút jók a tapasztalataim az űrkörképet illetően. Valószínűleg azért, mert nem nekem kellett küzdeni az anyagok begyűjtésével, meg összeállításával, hanem én csak olyan szerkesztőbizottság, meg lektorálás, meg nyelvi lektorálás, meg ilyesmikbe vettem részt, úgyhogy ott már jól nézett ki a dolog, és tényleg ez jó, hogy van egy ilyen kiadvány, és megjelennek az űripar cégei is, egy kis kötetben, rövid beszámolókkal. Még pozitívabb a diákpályázat, amit meghirdetjük? Ma meghirdeted? Meg, igen. Nagyon jó. Ezt mindig az űrkutatás napján szoktuk meghirdetni az új diákpályázat témáját. Én mondtam elnök úrnak, hogy ez egy szokás, és ha ő is úgy gondolja, akkor meghirdeti. Bár most már lassan az űrkutatás éjszakájába fordulunk, nem baj. A diák pályázat mindenképpen siker. Itt sok száz pályamű érkezett az elmúlt három évtizedben. Különösen most az utóbbi időben, hogy rajzpályázattal is bővültünk, amit már egy kicsit szét is kellett választani. Szóval ez tényleg egy nagyszerű dolog, és sok diákot sikerül elérnünk. Ide tartozik egy kicsit, ehhez kapcsolódik az űrtábor is, amit erősen sújtott a járvány, szóval az nem volt olyan igazi az elmúlt két évben, azt csak virtuálisan tudtuk megtartani, és szóval az messze van attól, mint amikor személyesen ott vagyunk az űrtáborban. Viszont a legutóbbi előtti diákpályázatnak az eredményhirdetése volt az utolsó személyes részvételű MANT rendezvény a járvány előtt az Ázsia Centerben Suminszky Nándi kiállításával és egy kiváló díjkiosztással. És végül, de nem utolsó sorban az Irány az űr, a középiskolai tanulmányi csapatverseny, amit nagy sikerrel bonyolítottunk le, 90-nél több csapat részvételével, három fordulóban, ugye szerettünk volna élőszavas döntőt helyette online döntőt, de így is nagyon jól sikerült verseny volt, és ugye minthogy ilyen nagy siker volt, ezért folytatjuk, már meghirdettük az ezévit, már jönnek a jelentkezések, akik jelen vannak itt a teremben, és akik élőben nézik a közvetítést, tehát nem majd hónapok múlva felvételről nézik vissza. Azoknak mondom, hogy még lehet jelentkezni, háromfős csapatok jelentkezését várjuk, az Irány az űr igen kiváló versenyére. Reméljük, hogy idén a résztvevők száma még a tavalyit is fölül fogja múlni. Köszönöm szépen, én ennyit szerettem volna az elmúlt három évről elmondani. Köszönöm szépen. Szerintem elég muníciót kapott a két korábbi elnöktől a legújabb elnökünk, úgyhogy kérlek, reflektálj. Köszönöm szépen. Nekem elég nehéz arról beszélni, hogy az elmúlt időszaknak milyen tapasztalatai voltak elnökként, és hogy akkor hogyan előre a jövőben. Én inkább azt mondanám, hogy a MANT működését figyelve, meg abban a lehetőségeket és a részvételeket, és egyáltalán a civil világnak a működését figyelve, én azt a szót tudnám leginkább hangsúlyozni, hogy amilyen helyzetben most vagyunk, az egy nagy változás. Egy rendkívül nagy változás, mert én úgy gondolom, hogy például az egész űrkutatásban most nem csak azért van változás, mert magánűrrepülők jelentek meg Tesla autókat viszünk föl az űrbe, meg ilyeneket csinálunk, szóval nem csak ezért, de mondhatnám, hogy ez egy nagyon jó indikátor annak, hogy mennyire megváltozott, hogy mennyire máshova kerülnek a súlypontok. És ez ugyanúgy igaz a természettudományos ismeretterjesztő társulatokra is, mint amilyen például egy szakmai társulat a MANT. Akkor, amikor Wikipédiával és online versenytársakkal kell versenyezni, akkor kérdés, hogy milyen előny származik abból, hogy tag vagyok egy ilyen szervezetben, és hogy annak a szervezetnek a rendezvényére megyek meg, és ezt az információt nem az internetről otthon és 100 000 forrást összegyűjtve és összeütköztetve szedem össze,
hanem akkor valami előnyöm van-e? Tehát, hogy az ismeret, a tudományos ismeretterjesztésben milyen előnyt tud nyújtani a MANT? Az űrkutatási tevékenységek világában milyen előnyt tudok adni az ebben tájékozódni akarók számára? És ugyanígy azt gondolom, hogy a tagsági kérdés is nagyon jól feszegetétek. Igen. Tehát miért legyek tagja egy ilyen civil szervezetnek? Mi az, ami miatt én akarok adni, kapni akarok, vagy itt mind a kettőt tudok, tehát hogy egyáltalán ez miben lesz minőségileg más? Én szerintem ezek nagyon nehéz kérdések, és hogyha nem találjuk meg rá a választ, akkor persze az élet kikényszerítheti, mondok egy példát, a Covid. Hát a MANT is úgy járt körülbelül, mint a felsőoktatás, meg az egész oktatás, hogy 10 éve mondjuk, hogy online, meg megcsináljuk a tananyagot, meg hozzáférhető lesz, meg minden, és 10 éve nem csinálta se, vagy 15 éve senki meg. Aztán jött a Covid, aztán 3 hónap alatt meg kellett csinálni, mert vagy oktatunk, vagy vége. Úgyhogy egész nyáron mindenki csinálta az anyagot, hogy elindulhasson az oktatás. Tehát, hogy vagy a kényszer fogja kipréselni belőlünk, hogy átalakuljunk, fölvegyük a ritmust, megváltozzunk, gondoljuk át. Nem lett jobb az online oktatás, nem jobb, mint a személyes oktatás. De egy nagyon fontos eszközrendszert hozott be az oktatásba, amit most integrálni kell a személyes oktatással, és ezáltal egy új minőséget lehet teremteni. És valahol így gondolom a MANT szerepét is, hogy az online ismeretek, és ez a nagyon kinyílt világ, és a szerkesztett, átgondolt, struktúrát, valami módon prezentált információ, egy más módon prezentált információ, ez az, ami többletértéket hozhat. Ezért azt gondolom, hogy az ismeretterjesztésben is, mint alaptevékenységben, de mint a szakmai műhely tevékenységben is meg kell újulni. Tehát például azt gondolom, hogy nagyon jól lehet az internetes fórumokon nem, de mondjuk egy belső szemináriumon, egy belső szakmai közösségben nagyon jó, hiányoznak a jó beszélgetések, a jó szakmai viták. Az ütközések, amivel nem értünk egyet a másikkal. De ha kikerül ez a placra, ott nagyon gyorsan, nagyon durván elfajul minden vita, tehát az internet alkalmatlan arra, hogy egy komoly, érdemi, megfontolt szakmai vita folyjon. Tehát például szakmai vita fórumra, belső fórumra nagyon alkalmas lehet. És így tovább, most nem akarom mindet végigmondani, de meg kell keresnünk ebben a megváltozott világban egy civil szervezetnek a szerepét, szakmai közösségnek a szerepét, és akkor lesz értelme csatlakozni, mert itt olyan eseményre, olyan információhoz lehet jutni. Egy nagyon jó példát hagyd mondjak, szerintem nagyon jó példa, kár, hogy nem annyira szoros, nincs itt most a Sanyi, azt merem a hátam mögött mondani, szembe is mondom, kár, hogy nem szorosabb, még szorosabb a kapcsolatunk az űrvilággal, mert az űrvilág egy jó példa. Egy űrvilág egy jó példa, hogy a világ dolgait, az űrrel kapcsolatos tevékenységet megpróbálja összeszedni, egy kicsit tematizálni, szakembereket fölkérve bemutatni röviden, és úgy tálalni a közönség felé. Na ez például lehetne egy MANT-nak egyfajta szolgáltatása, hogy a világ űrtevékenységét legyűjtögetem, és felét prezentálom. Úgy, hogy kicsit jobban meg is, kicsit moderáltabban, kicsit szakmaiban, mint a direkt módon történő internetes. Szóval én azt hiszem, hogy a következő generációt akkor lehet elérni, hogyha ilyen módon merjük átgondolni a dolgot, és merünk szembenézni bizonyos tényekkel. Például egy tény, tegnap hallottam kedves nejemtől, hogy a természettudományos oktatói körben, tehát középiskolás tanári körben 9-szer annyian hagyják el egy évben a pályát, mint ahányan belépnek. 9-szer annyian. Tehát gyakorlatilag évről évre csökken az oktatói gárda a természettudományok területén. Vagy mondok egy másik példát, a háztartásunkban levő eszközállománynak, a döntő részének, a működésének a megértése gyakorlatilag a lakosság 99%-a számára nem lehetséges. Mi korábban mondjuk
akár csak 50 évvel ezelőtt, vagy 100 évvel ezelőtt, talán a tévén kívül az összes többit nagyjából megértette, hogy működik. Ma lényegében egyetlen egy eszközről nem tudná megmondani, hogy hogy működik. A tudomány eltávolodott a mindennapi pillanat, a megérthető tudomány. Nekünk nagyon fontos szerepünk lenne, hogy ezt a fajta nagy gepet összekössük, segítsük, ez a tudományos ismeret, ezt is lényeges, segítsük áthidalni ezt a nagy távolságot, hogy ne elidegenítsen minket a természettudomány, hanem visszavezessük, hogy az embernek egy természetes környezete, még akkor is, hogyha egy kicsit most másként kell, vagy másként lehet csak megérteni, mint korábban. Na, én erre gondoltam, hogy ezek nagyon magasan hangozó izék, de ezekből a nagy változásokból lehet szerintem így lederiválni majd a végén, hogy mit kell csinálni, és egy közös műhely munkával hogyan lehet továbbfejleszteni a mantot, hogy aztán a következő 50 évben újra egy nagyon sikeres szervezet legyen. Köszönöm szépen az elődök munkáját! Köszönöm szépen! Hát a felvetésekre azért annyit reflektálnék, hogy az a kérdés, hogy miért jó egy egyesülethez, egy közösséghez tartozni, az szerintem az elmúlt évtizedekben is egy komoly kérdés volt. Főleg napjainkban, ugye az online világban, ahol mindenki tartozik, vagy 15 különböző közösség közé, csak egyiküket sem ismeri a közösség tagjait. Mik a következő hónapok teendői, hogyha el tudnám mondani, 8 percünk van. Akkor abból most már csak egyetlen egy percet használunk. A konkrétumok, hogy most a kihívások előttünk vannak, könyv, tábor, igen. Tehát mi az, amit... Itt sorban majdnem ugyanebben a sorrendben el tudnám mondani, tehát ami előttünk van, az egyik, hogy alapszabályt szeretnénk módosítani, ez a legkomolyabb feladat, nem a legsürgősebb, legkomolyabb, szeretnénk idén év végéig legalább az alapelvekben megállapodni és újabb módon szabályozni. Ezek már érintenék azokat az ügyeket, amiről beszéltem. Hova helyezzük a fókuszt, hogy néz ki egy modern tagság, igen, az internetes regisztráció is egyfajta tagság, vagy ilyen diáktagságot behozni. Tehát, hogy a tagsági viszonyt a jogszabályok adta lehetőségeken belül szélesebb körben értelmezni, megérteni és külön választani azokat a tagokat, akik tudnak tenni, és el is várjuk, hogy tegyenek az egyesület, és azokat a tagokat, akik egy népszerűségi formában ott vannak az egyesület mellett. A másik, hogy igen, a legnagyobb szerintem szakmai eredményünk az a könyv. Ha ez a könyv most megjelenik, és most már mindenkit szeretnék megnyugtatni, tényleg fizikailag a nyomdában van, nyomtatják, nagyon sok oldala el is készült, és egyetlen mindig van minden percben vita, nem mondom el ezt a kis apró részleteket, hogy most például a borító, a külső borító, az nem került bele a megrendelésbe, és most ezen megy a meccs, hogy ha az nem lett megrendelve, akkor legyártsák-e, vagy utólag hozzá lehet-e tenni, vagy akkor közbeszél. Szóval nem mondom el a részleteket, de a lényeg, hogy lesz könyv, rövidesen, ha szerencsénk van, akkor valahol ott november 2-a, 3-a, tehát amikor itt lesz pont a nagy űrkutató találkozó, vagy amikor a Wörnernek a kitüntetése, tehát valamilyen ilyen kitüntetett alkalommal úgy tűnik, hogy a könyv bemutatója megtörténhet. Tehát ez még karácsony előtt, úgyhogy egy igen szép, tehát én azt gondolom, hogy nem csak érzelmi ajándék, hanem egy nagyon komoly szakmai ajándék is tud ez lenni. Ráadásul a MANT-nak ebben nagyon nagy feladata lesz, és akkor ezzel be is fejezném, mert nagyon szeretnénk kérni mindenkit, hogy segítse a MANT munkáját abban, hogy ez a könyv úgy készül, hogy fejezetenként, tehát gyakorlatilag két oldalanként, van benne egy QR kód, ami mutat egy olyan háttér területre, ami a MANT weboldalán keresztül elérhető, és ahol aktualizált szakmai információ van ahhoz a témakörhöz. Na most ez egy óriási vállalás volt a MANT részéről. Tehát gondoljuk meg, hogy 8 év múlva is valaki kinyitja, ott persze benne van, hogy a kézirat lezárult 2021 márciusában, de mégis, ha rámegy a QR kódra a mobiltelefonjával, akkor ott napra kész. Vagy lényegében, nyilván ott is föl kell majd tüntetni, hogy mikori az felújítás az adatoknak, de minden esetre nem lehet 2-3 éves. A MANT nem engedheti meg magának, hogy arra rámenve ott ne egy napra kész információ legyen. Ez egy nagyon komoly feladat. Ez nem kicsi feladat, ez a könyv vastag,
ebben rengeteg QR kód van, rengeteg szakmai terület. Tehát én azt gondolom, hogy például ez egy érdekes, hogy a műhely munkák egy része ezáltal egy picit szinte koordinálva lesz, hiszen ezzel mindig kell majd foglalkozni. Ez például egy belső műhelyt nyithat a Banton belül, hogy ennek a könyvnek a szakmai háttértartalmának az állandó naprakészségét biztosítani. Ez egy komoly és szép feladat lehet, és például erre érdemes azt hiszem a tagtársakat bíztatni. Na, hát én ez nagyon, most röviden ez, nagyon sok fantasztikus dolog van, a zárszóban lesz majd a diákpályázat, és előtt meg biztos elmondja a Kárpát-medencei versenyt. Mondtam. Akkor csak a kavics. Annyit, hogy meddig hosszabbítottuk meg a jelentkezési határidőt? November 4-éig lehet jelentkezni, és november 5-én már az első fordulóban meg is mérkőznek a csapatok egymással, úgyhogy konzultáció is lesz. Mikor? 20-án. 20-án? 23-kor, igen. De ez úgyis, jelentkezni kell. A jelentkezők majd kapnak értesítést a konzultációról, aki nem jelentkezik, az meg úgyse akar konzultálni. Jelentkezni kell. Az a lényeg, hogy minél több csapat jelentkezzen, tessék buzdítani, mozgósítani az ismerősöket, rokonokat, tanárkollégákat, három fős csapat, középiskolások, tehát 9-től 12-13-ig középiskolásokat várjuk szeretettel a versenyen. A verseny is jó, és a fődíja fantasztikus. A fődíja az fantasztikus, igen. Az egy utazás Hollandiába, az Európai űrügynökség legnagyobb űrközpontjába, az ESTEC-be, ahol csoda dolgokat lehet látni. Sajnos az utazás csak egy napra szól. Hát de ebből egy az utazás. Két éjszaka, tehát három nap, abból két éjszaka. Na de hát egy napot töltenek az ESTEC-ben. Na, hát azt egy hónap alatt se lehet megnézni ott, ami látnivaló ott van. De ízelítőt. Hát ízelítőt nyilván lehet kapni, persze. Tehát egy tiszta napot fognak ott tölteni. Mert az alvás az nem annyira számít bele. És minden kérdésemet feltenném, és utána megadnánk a közönségnek a szót, szerintem tényleg éjfélig itt ülnénk. Úgyhogy kiszúrunk, ő elnökli a többi részét. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, szerintem pont a végére értünk, még van másfél perc. Iván Jazár. Én mondjak valamit. Hát igen, megkérem Ivánt, hogy az Erszad mondja azért, a QR kóddal kapcsolatban eszembe jutott, hogy szerintem a 60-as, 70-es években talán sokkal egyszerűbb lett ezeket megszervezni. Hát a QR kódot biztos. Hát érdekes módon a látszólag könnyebb és egyszerűbb feladatok megvalósítása abban az időben pont ugyanannyi problémát vetett föl, mint egy sokkal komplikáltabb feladat megoldása a manapság a számítógépek korában. Igazából nagy-nagy küzdelem volt azért, hogy megjelenjen mondjuk a űrkaleidoszkóp annak idején, amit a tagok ingyen kaptak, és amit kiküldtünk postán, és ezt havonta küldtük. Manapság ez egy nevetséges és nem különösebben tiszteletre méltó anyag, de abban az időben tulajdonképpen az volt a feladata nagyjából, ami most az űrvilágnak a feladata, csak éppen papíron. És hát sajnos ábrák és képek és minden ilyesmi nélkül. És havonta egyszer. Na, de hát az abban az időkben volt, körülbelül a 70-es évek, mondjuk az a űrkaleidoszkópnak a első időszaka. De hát egy társadalmi egyesület voltunk, vagy sőt csak szakosztály annak idején, egy nagy fedőszerv mellett és alatt. Itt talán azt mondanám inkább, mert ez úgy kikívánkozik belőlem, hogy az a körülmény, hogy a MANT egy fedőszervezet alatt fejlődött, mint központi asztalmatikai szakosztály, az azért egy szerencsés és jó dolog volt, mert ennélkül nem lehetett volna ezt fönntartani, sem anyagilag, sem egyébként. De sokat kaptunk mi a METESZ-től annak idején, a kezdeti időszakban.
akik fiatalabbak és már csak a hanyatló 90-es éveket látják, azok nem tudják ezt elképzelni, mert az egész más volt, mint a mai, és aki most elmegy a Batthyány téren a Metesz ház előtt, az látja, hogy mi lett a Meteszből. Hát ez sajnos romhalmaz. De azt viszont hozzá kell tenni, hogy 1983-ban a Metesz segítségével mégiscsak megrendeztük az IHF budapesti kongresszusát abszolút sikeresen, és ezt a Metesz nélkül nem lehetett volna megtenni természetesen az akkori körülmények között sem. Én azt nagyon drukkolok annak, hogy sikerüljön, ez most már néhány napon belül eldől, hogy sikerüljön az IHF, IAA és ISL, tehát a három társ nemzetközi szervezet most már gyakorlatilag 8-10 ezer fős kongresszusát Budapestre hozni. Ez óriási teljesítmény lenne, mert ez a MANT-nak a meghívására történik, és a MANT az, amelyik képviseli Magyarországot ebben a szervezetekben. Ezt nem lehet eleget hangsúlyozni, de természetesen a MANT egymagában képtelen lenne egy ilyet lebonyolítani, és ehhez nagy segítség kell állami részről is, meg társadalmi részről is. De talán a MANT abban segíthet, és kellene, hogy segítsen, különösen, hogyha tényleg már 24-ben jön a kongresszus, hogy erre a magyar társadalmat fel kellene készíteni éveken keresztül, hogy ez miért fontos, hogy miért van szüksége az országnak erre, micsoda haszna származik ebből, ha így történik. Azért én itt látok néhányat az egykori barátaim közül, akik annak idején segítettek a 83-as kongresszus lebonyolításában, hát mondjuk még sokkal fiatalabbak voltunk, és jobban bírtuk a szervezést, de tudom, hogy többen akkor határozták el, hogy életükben űrkutatással fognak foglalkozni, annak hatására, hogy végighallgatták a kongresszus előadásait, mint kisegítők, mint fullajtárok, mint mindenféle segédszemélyzet. Úgyhogy ezt az alkalmat majd erre is fel kell használni annak idején, ha sikerül behozni a kongresszust. Köszönöm szépen, és akkor szerintem ezt a részét be is fejezhetjük.